Nem játszunk pillangó, kisasszony. A háború 36 évvel ezelőtt befejeződött. Azóta az amerikaiak és a japánok jó barátokká váltak. A halál is jobb a vereségnél. Követnem kell a szamurájok ősi törvényét. Szamurájok nem léteznek többé. Ma már a szamurájok is áttértek az elektronikára. Ördöngös, apró órákat gyártanak, amelyek még zenélni is tudnak. Nézd csak meg, Seiko! Ki? Seiko? Az. De hogyan? Seiko kapitány manapság ilyen órákat gyárt. A háborúban ő volt Tacsitua tábornok szárnysegédje. Tacsitua, ma ő gyártja a világ legkisebb mosógépeit. Azt nem tudod véletlenül, hogy végezte Kazuto őrmester? Nem, Kazutut nem ismerem. Vagy mégis? Na de mindegy. Egy szóval Japán ma már a legnagyobb ipari országok egyike. A termékei világhírűek. A rádió, a tranzisztor, az autó. Nem ismered a Toyotát? Toyota? Nem, de a nagynéném ezen a néven világhírű gésa volt. Hát ma már a gésák is csak tranzisztort csinálnak. Hát akkor én egy olyan japánért harcoltam, ami ma már nem is létezik. 36 éven keresztül! Ugyan, Kamasuka, ne csináld ezt. Gyere, menjünk ki. Gyere ki, szívjunk egy kis friss